Ez itt a Nem véka alá való podcast, a Révkomáromi Református Egyházközség beszélgetős műsora Gál Lóránttal és Langsárló Mátyással. Podcastunkban olyan hétköznapi példaképeket mutatunk be gyülekezetünkből, akiknek bizonságtevő életútja nem véka alá való. Áldás békesség! A mai műsorunkban köszönjük frissen konfirmált gyülekezeti tagunkat, Varga Melindát. Szóval, hogy én azzal kezdeném. Hogy megnyomod a gombot. Elindítottam, ugye te az idei év januárjában felnőttként konfirmáltál. Igen, februárban, igen. És hogy hogyan jutottál te arra a döntésre, hogy a Révkomáromi Református Egyházközségnek a tagja legyél, és hogy megvald a te hitedet a gyülekezet előtt? Hát gyakorlatilag ez már az egész életembe érlelődött bennem, és amikor most itt Komáromban új életet kezdtem, és úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó kezdet, vagy már egy folytatás az életemnek, mert már gyerekkoromtól mindig közel állt hozzám az Úr, és úgy éreztem, hogy mindig velem van, és akkor ez így jött magától, jött egy gondolat, hogy most már ennek eljött az ideje. Nagyon régóta tervezgettem, fontolgattam, a nővérem még ilyen 19-20 éves korában ezt meglépte Marcelházán, és már akkor is bennem volt, de valahogy úgy nem voltam teljesen még biztos a dolgomba. Még talán volt olyan időszaka is az életemnek, hogy nem is tartottam ezt a keresztelkedést olyan fontosnak. Úgy voltam, hogy ha én járok közösségbe, akkor gyakorlom a hitemet, akkor az elég. Ami hiányzott, az a úrvacsora volt, hogy nem tudtam részt venni úrvacsorán. Említetted a megkeresztelkedést. Igen. Te meg voltál keresztelve? Nem voltam. Te nem is voltál keresztelkedtem is, és konfirmáltam is egyben. Mert azt tudni kell, hogy gyerekkorunkban vegyes házasság volt a szüleimé, és a édesanyám református volt, édesapám római katolikus, és a nagyszülők nem engedték meg, hogy gyerekkorunkban meg legyünk keresztelve. Édesanyám mindig hordott a templomba, imádkoztunk, és a édesanyám oldaláról, meg az ő családja által, ugye ők sokat többet foglalkoztak velünk ilyen téren, és az ő hatásukra is kerültünk ilyen közösségbe. Nyilván kicsi voltál, de mit tudsz arról, hogy a nagyszülők miért akadályoztak ebben? A szüleidet is miért akadályozták ebben? Mi nem tetszett? Mi csak a veszekedések tanuljai voltunk. Mind a kettő ragaszkodott ahhoz, hogy ugye faluban a reformátusok azok az igazi emberek, katolikusok meg azért, mert azok a igazi jó, ő vallásukhoz ragaszkodtak. És akkor így a két szék közé pottyantak a gyerekek, igen, hogy sem az egyik nem lett, sem a másik, pontosan, akkor ne legyen sehogy se. Pontosan. Aztán a szüleink is szerintem ebbe belefáradtak, mert a édesapám az úgy volt vele, hogy jó, hát úgyis a nő foglalkozik többet gyerekekkel, és hát akkor legyenek reformátusok. Ő nem ragaszkodott, ő végülis nem gyakorolta a hitét, ünnepekkor elmentünk templomba, de ezen túl is mindig a nagy ünnepkor mind a két templomba elmentünk. Úgyhogy vitt az egyik mama is, meg a másik. Hol történt mindez? Mert mondtad, hogy új életet kezdtél Komáromba, úgy értelmeztem, hogy akkor ez nem biztos, hogy Komáromban nőttél fel. Nem, igen, Marcelházáról származom, aztán férnél voltam Hetényen, jó pár évig, majdnem 20, és aztán 2018-ba költöztem be Komáromba. Maradjunk még kicsit a gyerekkornál. Jó, igen. Mondod, hogy mondjuk a nagy ünnepeken elmentetek a református istentiszteletre, majd te a katolikus misére. Igen. Melyik tetszett jobban? Hát a református, megmondom őszintén. Számomra több tartalom volt benne. És aztán ugye ott volt kis közösség is, a Rács tiszteletes is, nagyon tetszett, ahogy nagyon közvetlenül prédikált, akkor a gyerekeik is, ugye a Kinga is ott volt. Végül is ott jobb társaság gyűlt össze, akikkel kicsit jobban összebarátkoztunk. Ez véget is, mikor már nagyobbak lettünk, olyan közvetlenebb volt nekem. Ez csak az én véleményem. De aztán úgy lett végül, hogy a nővérem megkeresztelkedett és lekonfirmált 19-20 évesen. Akkor ő is a református vallást választotta. Viszont az öcsém meg katolikus lett. Ő mikor megnősült, római katolikus felesége lett, ők is ragaszkodtak a templomi esküvőhöz, és így végülis mindenkinek meglett a kedve, de az egyik nagymamám már addigra meghalt,
És én maradtam csak így, hogy gyakorlatilag sehol. De a református templomba esküdtem, arra a férjem az volt, ott is jártam ugyanúgy többé-kevésbé rendszeresen templomba, mikor meg Komáromba költöztem, akkor meg egyre gyakrabban. Tehát van egy nővéred, van egy öcséd, Igen. Te vagy a középső. Igen. 5 év alatt vagyunk, meg minden. Igen, 5 év alatt van a 3 gyerek. Akkor ez azt is jelenti, hogy egy ilyen szoros kötelék is van köztetek? Igen. Hogy telt a gyerekkorotok? Szüleid mivel foglalkoztak, ti hogyan nőttetek fel? Egy munkás családból származom, a édesapám a szövetkezetben volt traktorista, szőlészet, édesanyám meg mióta az eszemet tudom, mindig azt kellett beírni, amikor valami nyomtatvány ki kellett tölteni, Domács-Ápányi, szépen magyarul. Háztartásbeli. Háztartásbeli, pontosan így, bocsánat, nem jutott eszembe. Nagyon jó volt, mert iskolában, amikor hazamentünk, mindig otthon volt. Vagy csibéket pucolt, vagy a befőtteket tett el, vagy valami ilyesmi elfoglaltsága volt, mindig tudott velünk beszélgetni. Tényleg ez egy nagyon jó dolog volt. Tudni kell, hogy édesapám a szövetkezet tönkrement, akkor kezdtek kertészkedni. Kicsit ilyen nagyobba, a mai napig ezt csinálják, mert az öcsém ott maradt. Zöldséget, gyümölcsöt termesztenek, és aztán piacon is árulják. És állatokat is tartanak. Csibéket is, sertés is, úgyhogy végül is ilyen kis gazda lett az öcsém is, édesapám már nyugdíjas, ő már kevésbé vesz részt ezekbe a dolgokba, de még együtt élnek, együtt laknak végül is a családjával az öcsém. Befogtak mindig a munkába, csak erre akartam kitérni, hogy nekünk is mindig megvolt ezt kell segíteni. Sőt, szombaton, ha ki akartunk menni valahol, mert mikor nagyobbak voltunk, csak úgy mehettünk, hogyha a ház ki van takarítva, az utca rendben van téve, a fű le van nyírva. Falusi klasszikus nevelés, pontosan. Előbb a házi dolgok, meg minden is utána lehet szórakozni. A 3 testvér közül volt-e a szüleidnek kedvence? Ki volt az, akit leginkább elkényeztettek? Hát az öcsém nyilván, mert édesapám fiút szeretett volna mindig, már az elsőnek is, hogy először szeretett Judit, a nővérem, aztán én 2 év múlva, és akkor 3 év múlva az öcsém, Lackó. Ő volt valamilyen szinten a kedvenc, mert mikor meglett a jogosítványa is, ő már mindjárt másnap vihette az autót. Én nekem meg könyörögni kellett, mikor a jogosítványom meglett. Igaz, hogy volt 1-2 ilyen kisebb koccanásom is, és lehet, hogy ezért is nem annyira akarták odaadni az autót, de hát hál' Istennek nem történt olyan nagyobb baj. Hát nyilván öcsém volt olyan kicsit kedvenc, akkor úgy éreztük, de most már talán nincsenek különbségek. Meg kell, hogy mondjam, hál' Istennek nagyon jó testvérek vagyunk, és remélem, hogy ez így is marad nagyon sokáig. Volt időszak, mikor kicsit távolabb voltunk egymástól, mikor férjhez mentünk, mindenki ugye kialakította a saját családját, nem volt idő annyira egymásra. Most ez megint visszatért, ez az időszak, hogy sokat együtt vagyunk, és mi kaptunk még egy testvért is, a sógornőmet. Úgyhogy vele is tényleg olyan a viszony, minthogyha testvérünk lenne. Jó, nyilván itt mindenkinek kellett egy kicsit alkalmazkodni, és feladni az énjét, hogy jó kapcsolatot alakítsunk ki, mert voltak problémák is, megoldottuk mindig. Nincs a fejedben esetleg valami olyan sztori, ami így a gyerekkorhoz kötődik, amikor közösen csináltatok valamit? Hát sokat voltunk együtt, mindig sokat játszottunk kint tényleg az udvaron, nyáron fürödtünk a kiskádba, locsoltuk egymást, ezek a klasszikus dolgok. Mindig jó gyerekek voltatok? Hát olyan nagy hülyeséget nem csináltunk, szerintem. Amikor én születtem, akkor édesapám elég szomorú volt, meg akkor még nem lehetett megállapítani, hogy most akkor lány vagy fiú lesz, csak amikor megszülettünk, nem voltak ilyen modern műszerek, és mikor megtudták, hogy lány, hát egy picit elszomorodott, viszont nagyon sokat, én voltam az, aki nagyon sokat segítettem neki aztán a kertbe. Például hegesztettük a fóliavasakat, nekem kellett tartani a vasat, meg ilyen, úgyhogy megtanultam ezeket a férfi munkákat is egy kicsit része volt. Szóval belevont a apu sok ilyenbe, mert hát a öcsém még kicsi volt, én már elég nagy voltam ahhoz, hogy ki tudtam menni, és akkor nagyon sokat dolgoztunk végül is. Nagyon sokat. Akkor férjhez mentem, ez már egy kicsit enyhült, de öcsémék még mindig
tényleg ezzel foglalkoznak. Engem az a lelkesedés, ez magával ragadó, hogy én csak így hallgatom. Ez a derű, amivel mesélsz egyébként, meg ez a jókedv. Nem tudom, biztos vagyok benne, hogy a hangok alapján is átjön, hogy most a hallgatók nem láthatnak téged, de ez honnan jön? Ez valami családi vonás, vagy minden amúgy testvéred ilyen szüleid? Amúgy családi vonás. Mi mindhárman ilyen aránylag optimisták vagyunk, pozitív, néha túl pozitív is, de persze nyilván vannak hullámvölgyek az ember életébe, de amúgy igen, ilyen lelkes típusok vagyunk mindhárman. Ugye a gyermekkor az valami olyan csoda, hogy bárhol az ember jól érzi magát. Ugye lehet az egy falu, nagyváros, kisváros, tanya, akárhol, de amikor te úgy elkezdtél nőni, hogyan érezted magad egy falun? Mondjuk is Marcelháza mondjuk egy nagyobb település, de akkor is egy fiatal lány, aki úgy már nyitottabb a világra, az hogyan érzi magát egy ilyen környezetben? Túl sok időt nem töltöttem ott, mert az alapiskola elvégzése után Surányba mentem közgazdasági középiskolába tanulni, úgyhogy ezt már mélyebb barátságok ott alakultak ki. A másik meg az, hogy a nővérem és én közöttem 2 év volt, vagy van. Mi barátnők voltunk mindig is, és ha kimentünk bárhova szórakozni is, mindig együtt mentünk. Voltak más barátaink, de aztán mondom, elkerültem középiskolát, Surányba végeztem, utána meg elkezdtem Komáromba dolgozni, akkor meg megint csak nem voltam sokat falun. A másik meg az, hogy a falu szélén lakunk. Úgyhogy eleve még a faluba se kellett úgy bemenni. Milyen tapasztalataid vannak, vagy emlékeid a középiskolás évekről? Ugye elkerülsz viszonylag ismeretlen közegbe. Igen. Jól értem, szlovákul folyhatott ott az oktatás? Hát ilyen magyar osztály volt, de csak a magyar volt magyarul, meg a történelem, meg hát a matek volt, azt hiszem 2 évig, aztán a szaktantárgyak szlovákul voltak. Teljesen jó élményeim vannak, kollégiumban voltam, akkor meg ilyen 13-14-en voltunk egy szobán, emeletes ágyak, stb. Jó, mert akkor kicsit változás lépett az életembe, akkor tértem meg, és akkor elkezdtem tanulni, és becsületesen csináltam a dolgomat. Jó élmények, barátságok, olyan... Ez egy érdekes információ, erre majd lecsapunk erre a történetre, de még előtte akkor annyit, hogy ez a pályaválasztás, ez valamiképpen benned született meg, vagy valamiféle szülői nyomás hatására indultál te el a közgazdaság felé? Mert végülis ez ilyen közös döntés volt, mert aránylag jó tanuló voltam, egy ilyen 1-2-es tanuló alapiskolán, és akkor, hogy nem menjek szakmunkásképzőbe, akkor menjek középiskolába, én érettségivel végződő, és ahol most is dolgozom, anyukámnak első unokatestvérei a cégbe, akik dolgoznak, vagy a tulajdonos, meg a testvére, ők jártak Surányba, és akkor megkérdeztük, hogy az milyen iskola, akkoriában Megyeren volt, még Nagymegyeren ilyen hasonló iskola, azt mondták, hogy a surányi erősebb, és akkor felvételiztem, és ennek hatására, de amúgy igen, szerettem mindig a számokat, úgyhogy meg ezt a ügyintézést, ez mindig így bennem volt, hogy ez olyan közel állt hozzá. Tehát te voltál a családban középső, te voltál, aki otthon segített, de még a kerti, meg a férfi munkákban is, és ráadásul még jó tanuló is voltál, tehát igazán nem volt rád panasz. Hogy... Jó voltak azért ott későbbiekben, mondom, ezek autóbalesetek is, akkor ezt még van, hogy a mai napig hallgatom a aputól. Igen, na meséld el ezt a sztorit, hogy mi volt az a legkomolyabb hát olyan, az a faluba történt, igen, mert tudni kell, hogy akkor, mikor én elvégeztem a sulit, akkor indultak be ezek a multilevel marketing nevezetű foglalkozások, és igen, akkor én se belecsöppentem egy ilyenbe, és akkor mindig ugye ez a rohanás, meg hajtottuk a üzletet, úgymond. Ugye ennek hatására én is siettem, kapkodtam, és Marcelházán volt egy ilyen kisebb balesetem, van ott egy ilyen 90 fokos, igen, kanyar, és akkor ott beleszaladtam egy traktornak a hátsó kerekébe, de úgy, hogy ez a traktornak elfogyott, azt hiszem, üzemanyag, tért le volna, de pont az én sávomba volt, úgyhogy ki akartam kerülni, csak hát biztos gyorsan mentem, és akkor neki mentem az út másik felén lévő kerítésbe. De senkinek személyi sérülés nem történt, pedig reggel 7-4-8 a gyerekek jöttek az iskolába, szoktak arra gyalog is menni. Nekem történt olyan, hogy varni kellett a lábamat, úgyhogy kicsit ilyen, már gyerekkoromban egyébként volt egy
egy-két ilyen baleseten. Egy hónapig javították a apukámék a autót a sógora garázsába, úgyhogy ezt így felszoktam még emlegetni. És gondolom a kerítést is ki kellett valahogy... Nem, mert csak a beton alapjának mentem neki, és tényleg csak ilyen nagyon minimális sérülés volt a beton alapon. Hát az autó az ilyen Lada, nem tudom, mondani neked valamit. Hát Zsigulinak hívták. Zsiguli, igen, és ezzel történt ez a baleset. Nyilván ezután az autót nem olyan gyakran kaptam meg, akkor volt az autóbusz. Egy ilyen sztori. Hát 3 gyerek 5 év alatt. Azt hiszem, hogy 81-ben, mikor elsős voltam, karácsony előestén, 23-án, ugye ilyenkor mi szokott történni, elromlik a tévé. És akkor elromlott a tévé, emeletes házba laktunk, apukám hívta a szerelőt, vagy valamilyen ismerős jött, mert nem emlékszem, de hogy gyerekek, menjetek le a anyukátokhoz, mert itt csak valami baj történik. És hogy akkor oké, anyu befogott a... Láb alatt voltatok most a nagy tévészerelésben. Igen, pontosan, hát igen. És akkor anyu befogott, én daráltam a száraz kiflit Prézlinek. A nővéremmel nem tudom, mit csinált, öcsém volt 3 éves, az öcsém segített a hájat ledarálni a hájas süteménybe. Hát én az asztalnak a keskenyebbik felén álltam, és anyu csak annyi, hogy egy pillanatra az éleskést, hogy elteszi az asztalról a kredencre, nehogy baj legyen, és én láttam anyukámot, hogy ő mindig az ujjával nyomta le a hájat. De hát ugye ott állt öcsém mellett. Én még szépen a bal ujjammal, a mutató ujjammal bele nyúltam a húsdarálóba, abba a pillanatban, hogy a anyu ellépett, de csak tényleg 1 másodperc volt az egész, a 3 éves öcsém meg megtekerte. Úgyhogy akkor igen, volt egy ilyen minden lébekanál voltam egy kicsit, és kórház azonnal. Hál' Istennek a fél ujjamat sikerült megmenteni, de majdnem úgy volt, hogy le kell vágni az egész, úgyhogy így néz ki, csak a hallgatók nem láthatják, hogy az egész csuklómat le kell vágni, mert elfertőződött, mert kórházban nem voltak elég körültekintőek, vagy már egy picit ünnepeltek is. Hál' Istennek aztán... Ide Komáromiba hoztak be? Igen, ide Komáromiba. Nekem nem fájt, mert ugye adrenalin működött, a édesanyám az rosszul lett, aztán azt tudom, hogy ilyen hosszú procedúra volt, mert akkor már fáradt voltam. Hát 6 éves, elsős, és balkézzel tanultam meg írni, akkor ugye volt egy kis kiesés az suliba. Hogy emiatt igen, igen, mert gyakorlatilag nem jött az még annyira rendbe, akkor, hogy ilyen rehabilitációra fogok járni, de nem segített, mert nem tudták, az utolsó perc ment le. De mondom, annyira begyulladt, aztán anyut elkezdett a kórházba nagyon sírni, meg mikor megtudta, hogy az egész csuklómat le akarják vágni, gyakorlatilag így nagyon korlátozva lettem volna később, de hál' Istennek ki tudták a gennyet szivatni belőle, több helyen felvágták, és akkor még következett 1 vagy 2 hetes ilyen kórházi kezelés. Akkor ez egy ilyen kellemetlen karácsonyi emlék. Igen, hát ilyen 40 fokos lázba feküdtem. Azt hiszem első vagy a második ünnepen. Nem emlékszem rá pontosan, hogyan volt, de hát... És a kórházba töltötted akkor a karácsonyt? Azt hiszem, az karácsony után vagy ünnepek között volt már ilyen. Igen, de tudom, hogy ott is így emlékszem a nénikre, mert akkor bejártak hozzám, meg én is ő hozzájuk, mert én olyan nagyon silány vacsorát kaptam. Akkor voltak olyan nénik, akik nem ették meg a vacsorájukat, akkor nekem adta a csibetszombot, szóval voltak ilyen dolgok. És hát nem volt az olyan könnyű akkor ezt átvészelni, de a öcsém ezt még a mai napig nem bocsátja meg magának, hogy de hát én már nagyon régen megbocsátottam neki, hogy ezt csinálta. Mert persze, hát nem is 3 éves volt, és nem is tudhatta, hogy mi történik. Ilyenek történtek. Az igaz, hogy amikor ő volt ilyen 1 hónapos, akkor én meg majdnem megetettem őt piskóta süteménnyel. Mert jött a bábasszony, a anyu kikísért, és akkor rám bízta, úgyhogy ez egy ilyen oda-vissza működtek ezek a dolgok. Úgyhogy már csak arra jött be anyu, hogy nagyon köhög a lackó, és akkor valami baj van. Akkor azért kellett figyelni is rátok. Kellett, igen. Hát ugye voltak ilyen apró csintevések, öcsém a radírgumit orrába felnyomta pár éves korában szintén, ezek ilyen csintevések voltak, akkor is kórházba kellett szaladni vele, de ez volt talán sok mindenkinél. Hogy élted
meg gyerekként azt, hogy így elveszítetted ezt az új percet? Mennyire volt nehéz ezt lelkileg földolgozni? Trauma volt, igen. Akkor mindig, mikor esténként anyu szokta tornáztatni, mert ugye az volt, hogy még fogom tudni mozgatni, és akkor ilyen kérdéseim voltak, hogy ugye anyu, én férhez tudok majd menni ezzel. És akkor ilyen trauma volt végül is. Volt belőle kisebbségi érzésem is, de talán ez már átment, vagy hogyan? Túl vagy rajta. Túl vagyok rajta, igen. De mi segített ennek hogy túl legyél rajta? Megértem, megértettem azt, hogy ez azért nem olyan nagy probléma. Gépírni is megtanultam, számítógépen dolgozom mai napig is, úgyhogy nem. Igaz, hogy mindig rosszabb volt az osztályzatom, de ezen kívül semmi olyan hátrányom nem volt belőle, viszont mikor belegondoltam, hogy esetleg nem lett volna egy tenyerem, akkor azért az kicsit rosszabb lett volna. Hát néha jó a női hiszti, mert anyunk cirkuszolt a kórházba, és akkor ezáltal lett aztán olyan, hogy akkor még egy kicsit alaposabban oda. Azért mi múlik a dolog, hogy nem mindegy, hogy miközben kompetens vagy hozzáértő embereknek kéne ott lenni, és lehet, hogy csak ezen múlott, hogy nyilván a lányát védte, vagy óvta, és... Hát úgy gondolom, szerintem ember a gyerekért mindent megtenne. Igen. Még későbbiek folyamán is, ugye, hogyha ilyen volt, akkor azért úgy kiálltak mellettünk. Mondtad, hogy a nővéred konfirmált. Nem kapcsolódtatok be esetleg egy ilyen Fidesz táborokba, vagy hogy nem értetek el egy ilyen táborozós életet? Nem, mert végülis akkor már én akkori férjemmel megismerkedtem, és volt ott egy ilyen kis gyüli, ifibe jártunk oda, egyszer-kétszer elmentünk, de aztán valahogy nem akart, és az úgy elmaradt. Akkor a férjeddel nem a ifin vagy a bibliaóra nem ott ismerkedtünk meg. Egyszer-kétszer mondom, eljött, de aztán valahogy így elmaradt. És akkor említetted, hogy visszatérjünk erre a fontos kérdésre, hogy középiskolás korod elején hajnalán történt az, hogy megtértél, ezt így mesélted. Igen. Hogyan történt ez? Körülményekről egy picit, amit erről el lehet mondani? Igen. A anyukámnak a testvére, ő már meg volt térve. Szóval sokat szolgált felénk, és mindig adta anyagokat, olvassunk, beszélgettünk sokat, imádkoztunk, és az ő hatására gyakorlatilag. Meg aztán ugye volt egy olyan időszaka életünknek, mikor így elkezdtünk fogyókúrázni a nővéremmel. Nem minthogyha nagy okunk lett volna rá, de szerettünk volna pár kilót ledobni, tornáztunk. Csak egy kicsit áttestünk a ló túlsó felére. A nővérem az majd 20 kilót lefogyott, én csak 10, de mivel ő idősebb volt, neki nem lettek komolyabb problémája, nekem lettek nőügyi bajaim, és aztán akkor kicsit meg is voltam ijedve, ez is vezetett oda, meg aztán mondom, mindig, mert gyerekkoromtól tudtam, hogy van valami több, ami nem csak ez az életünk van, hogy itt 70-80 évesen meghalunk, hanem kell valami többnek lenni. És ezután kutatva elkezdtem olvasni a Bibliát, és ugye a nagynénikém hatására, és ez nagyon megszólított. Persze közben kerestem én más helyeken, és ugye többféle vallásba is, de valahogy nekem ez tűnt a legigazabbnak, és a legtisztábbnak, és mesélsz egy picit még erről a útkeresésről, amit most említesz, hogy merre felé keresgettél, az érdekes lehet. Ugye keleti vallások, annyira nem mélyedtem bele, inkább ugye buddhizmus, ugye a lelkivék és a többi, ami csak így a felszínen van, de mondom, annyira aztán nem tudtam belemélyedni, meg nem is volt rá időm, mert azért nagyon időigényes ezeket hallgatni, meg kutatni, meg olvasni utána. Csak vizsgált a kérdés. Persze, nyilván. Nyilván erre is tettél egy ilyen kitérőt. Igen. És akkor hogyan képzeljük el? Ültél a kollégiumi szobába olvasva, vagy van valami ilyen? Nem egészen így volt. Ami olyan nagyon meghatározó volt, hogy ugye ez a betegségem is, hogy akkor voltak ilyen nőügyi problémáim, Pozsonyba jártunk orvoshoz, akkor ilyen cisztájaim alakultak ki, meg ilyen hormonális dolgok. Akkor mondták is, hogy lehet, hogy nem is lehet gyerekem, stb. Akkor azért néhányszor ráijesztettél a szüleidre. Igen. Akaratod ellenére mondjuk ki, mert azért nyilván ezek nem szándékos dolgok. Csak úgy éltem az életemet, és
igen, ők amúgy sok minden mellettem álltak, meg mai napig is, meg a vállásom során is, úgyhogy sokat köszönhetek nekik, mert én nem biztos, hogy ilyen elnéző lettem volna a gyerekemmel. Lehet, hogy az is ők ugye egyszerű falusi emberek voltak, úgy megbíztak, hogy amit a gyerek akar, az biztos jó lesz, de hát úgy engedtek az utamon végül is, hogy kapjam meg ezeket a pofonokat is. Nem kényeztettek túlságosan. Azt akarom kérdezni, hogy volt-e valami ilyen személy az életedben akkor, akivel mondjuk ezt meg tudtad őszintén beszélni, mondjuk ilyen meghitt keretek között, már ezt az egész megtérést, hogy ki volt az életedben? Nem volt. Ez egy éjszaka történt egyébként, amikor jött egy olyan nagyon erős gondolat, és nagyon erős érzés, hogy az Úrnak adtam az életemet. Azért mondom, hogy aztán úgy konkrétan nem nagyon tudtam ezt így megbeszélni. Hát persze már mostani párommal sokkal többet beszélgetünk erről. Elmondanék egy olyan dolgot, hogyha szabad. Persze, hogy hogyan őrizett meg az Úr nagyon sok helyzetben. Ugye volt ez az autóbalesetem. Jó, ez egy ilyen volt, hogy ott a faluba történt. Aztán volt, mikor ezzel a MLM céggel foglalkoztunk, akkor jártunk ilyen előadásokra. És egyszer egy autóbalesetet is szenvedtünk, de úgy, hogy konkrétan 2 kamion jött szembe, és átfordultunk egyszer az autóval, 4-en ültünk egy 120-as Skodába, azt hiszem Somorja előtt, vagy valahogy így, mert ilyen bóbortos áprilisi idő volt, hogy amikor elindultunk, akkor még tiszta volt az időjárás, de ilyen havas eső esett, és akkor egy autó kielőzött, akkor én kezdő sofőr voltam, de az már saját autónk volt, vagy a saját autóm volt, nem pedig a apukámé. És akkor egy autó kielőzött, és nem bírta az autó ablaktörlő letörölni azt a havas esőt, és ráléptem a fékre. És akkor ennek hatására ugye megcsúszott az autó, és akkor megperdültünk, és 2 fa közé, mert ott elég sűrűn voltak azon a részen, vagy vannak a fák, és kerékre estünk. Senkinek, de még egy karcolás se történt. Úgyhogy az autó aztán meg lett javítatva, meg minden, de aztán itt tudtam, hogy ezt a tevékenységet be kell fejeznem, és ez meg középiskola. Már az autóvezetés? Nem, azt szeretem mai napig. Úgyhogy nem, ezt a jellegű munkát. Azt a jellegű munkát, igen, nyilván ez egy nagyon éles jel volt, de megtartott az Úr ebbe is, de még ez már a középiskola után, befejezése után volt, de még közben például volt olyan középiskolás korunkban, ugye kollégiumban nagyon sok mindenről szó esik, és akkor 1-2 barátnőm, osztálytársnőm felvetette, hogy hát menjünk el Jóshoz például. Ugye, és ők jártak rendszeresen Jóshoz, és nekem is volt olyan, hogy kicsit ilyen nem tudtam, hogyan tovább, ugye, bejelentkeztem a Jóshoz. Nem, ez még az autóbalesetem előtt volt, úgyhogy kijártam a középiskolát, most egy picit meg kell gondolkodnom, nem vagyok ilyen jó években talán. Igen, ez középiskolán volt, hogy sokan mentek Jóshoz, de amikor kijártam, akkor jelentkeztem be. Volt időpontom, minden. A barátnőjemnek volt olyan, hogy csak találomra elmentek, volt idejük, becsengettek, Újvárba egy elég híres Jós volt, aki még a rendőrségnek is segített, és nekem volt fix időpontom, oda mentem, és a jósnőnek a fia nyitotta ki az ajtót, és hogy bocsi, a anyunak el kellett menni valahova nagyon sürgősen, és hogy adhatok-e időpontot. Mondom, nem. Akkor ott szintén megértettem, hogy nekem ide nem kell jönnöm. De érdekes, igen. Nagyon érdekes, igen, az még a hideg kiráz a mai napig. Arra emlékszel egyébként, hogy milyen kérdésekkel mentél volna oda? Vagy hát nem volna, oda mentél? Igen, akkor is volt egy párkapcsolatom, és akkor hogyan tovább, akkor ugye ebbe a vállalkozásunkba, idézőjelben, akkor elég sok pénzt belefektettünk, ugye kölcsönök is voltak, és nem láttam a kiutat, hogy mi legyen, foglalkozzunk vele, ne foglalkozzunk, hogyan legyen tovább, de aztán ez minden egyértelművé vált. Tisztázzuk, meg volt az időpontod, tehát mindenképpen ott kellett volna lennie a Jós asszonynak, vagy a Jósnőnek. Ennek ellenére valami halaszthatatlan dolga lehetett. Így van. És nem volt ott, te akkor kiózanodtál, vagy észbe kaptál, és aztán soha többet? Nem, soha többet. Kerested ezt a lehetőséget? Soha többet. És erre is úgy tekintesz, mint egyfajta ilyen isteni gondviselés. Pontosan. Így tekintek, hogy mennyi mindenből kihozott végül is. Rögtön válasz volt a kérdés. Igen. Igen.
tényleg ez a vezetés, ez sokszor jó, ott akkor azt a pillanatban azt tudatosítottam, hogy itt nekem nem ez az utam, mert annak ellenére, hogy megtértem, ugye még nem voltam egy olyan közösségben, aki tényleg úgy, hogy mondtad, hogy tudtam volna támogatást kapni, valahogy csak így magam alakítottam ki, Egyébként... meg akkor templomba, ahogy is jártam. Igen. Erre is majd kíváncsi vagyok, hogy mikor kerültél aztán olyan közösségbe esetleg, amely segített ebbe, vagy amiben jól érezted magad ilyen szempontból is, hogy a hitedet jobban megéld, vagy egyáltalán... Hát ezt megmondom, mert munkahelyemen például ott megtért emberekkel vagyok körbevéve, és gyakorlatilag nagyon sokat hallom az igét, és nagyon sok támogatást kaptam. Nincsen üresedő hely a munkahelyen? Érdekelne. Hát, egyelőre... Hol dolgozol, akkor áruld el, hogyha már erről beszél. Hát a cipő nagykereskedés, Síla. A Gál Sándor. Gál Sándor. Amúgy, amikor mondtad a cipőkereskedést, igen. akkor valamiért gondoltam, ő is volt már ebben a műsorban. Igen, hát neki a felesége, anyukámnak első unokatestvére, és akkor így kerültem a céghez még 2002-ben. No, de arra lettem volna még kíváncsi, hogy a családnak volt-e valamiféle ilyen reakciója erre a te változásodra, mondjuk a megtérésedre, vagy arra, hogy aztán, hogy te fogalmaztál, hogy az Úristennek szenteled az életet, vagy hogy ez fontos kérdés egyáltalán neked? Ezek nagy harcok, ez a változás, úgyhogy szerintem most úgy azonnal nem is vették észre, meg nem is beszéltem, mert egyébként nem értünk egy ilyen nagyon extra vallásos életet, tényleg a nagy ünnepkor elmentünk, akkor ebbe időben többet jártunk templomba, de aztán, mikor férjhez mentem, akkor már így megszakadtak ezek a dolgok. Akkor már csak tényleg otthon gyakoroltam, akkor még internet se volt, csak az olvasás, ezek voltak a erősítő dolgok, megmondom itt a munkahelyemen, de itt is nagyon sok változáson keresztül mentem, úgy, ahogy a kolléganők is. Mióta dolgozol ezen a munkahelyen? 2002-től. 2002-től. Úgyhogy végül is már 21 éve, ugye? Ha jól számolom. Igen. Üresedés volt, még anyaságin voltam, és akkor szóltak, hogy lehet jönni. Én meg úgy voltam, hogy akkor kihasználom alkalmat. Anyósomékkal laktunk akkor egy házba, és akkor anyósom addig volt a kislányommal. És ez egy új impulzust adott ez a környezet, ez a munkahelyi környezet, a te vallásos, meg hitbéli Hát az, életet? hogy napi szinten hallgathattam, vagy ha volt esetleg valami olyan probléma, akkor meg tudtuk beszélni. Úgyhogy ez igen, szerintem sokat segített. Hallottam sok példát, bizonságtételt, úgyhogy... Mikor mentél férjhez? 99-ben mentem férjhez. Mert hogy említed, hogy akkor, miután férjhez mentél, megházasodtál, családot alapítottatok, igen. Hogy akkor ez egy picit így elkeskenyedett ez az út, vagy elhalványult az életedben? Hát igen, akkor már nem volt ez a Marcelházi ifi, úgyhogy, de végülis, hát úgy elmaradt. Na, így mondanám csak, hogy... Ha jól értem, vagy jól figyeltem, akkor heténre költöztetek? Igen. Ennek mi volt az oka, hogy elmaradt? Esetleg az, hogy olyan környezetbe kerültél, vagy... Hát talán ugye, mint egy fiatalasszony, inkább a férjének és családjának akar megfelelni, és akkor ott volt egy kisgyerek, és akkor már nem az volt, hogy én ahova szeretnék menni, hanem amit a család akar. Mindjárt következő éven megszületett a lányunk, és akkor a anyai igen, más dolgok kerültek előtérbe. Igen, pontosan így szeretném inkább mondani, hogy tényleg nem az volt ok, hogy valami probléma lett volna. Mesélsz arról, hogy milyen volt a családi életetek akkor, amikor megszületett a kislány, esetleg róla? Ja, hát igen. Hány gyermekedtek, vagy gyermeked van? Egy kislányok. Hát igen, most már 23 éves. Most kezdtem volna után számolni, mondom, nem is kislány, igen. Nem, ő is éli a saját életét. Hát igen, ott laktunk anyósomékkal egy házba, aztán egy udvarba, végül is aztán 18 év házasság után elváltunk. Végülis nekem ez soha terve nem volt, meg azt hozzá kell tennem, hogy egy elég ilyen erős hívő református családból származom a anyukám részéről. A déd nagymamám, ő egy nagyon erős, szóval egy igazi hívő református asszony volt, aki nagyon sokat imádkozott mindenkiért, és volt is egy ilyen unokatestvér találkozónk, 80-valahány, csak az első unokatestvérek a családjaikkal, 80-valahányan, ugye nagy családosok voltak, eleve nagy nevezetűek is, és itt a dédmama volt egy ilyen kulcsember szerintem, akinek tényleg mindig volt egy pár perce
és nagyon elfoglalt volt, mert ugye ők is gazdák voltak, kertészkedtek meg, úgyhogy ő benne is egy ilyen, szóval azért mondom, nagyon régre visszanyúlik ez a Isten szeretetem, vagy hogy mondjam, vagy a Istenhez való kapcsolatom. Mondom, a dédmamám is már belém ültette, emlékszem rá, pár éves voltam, biciklivel lejött hozzánk a falu másik végéről, és tudta, hogy én milyen csokit szeretek, volt ilyen kocka alakú, fekete csoki, és mindig hozott nekem, pedig 1000 helyre kellett neki vinni, és mástól is ezt hallottam, hogy tudta, hogy ez a veje például szereti ezt a rétest, ment hozzájuk, akkor megsütötte. Tényleg egy nagyon-nagyon jó lelkű asszony volt, és hát a haláltól se félt. És ez egy nagyon összetartó dolog volt egyébként. Jó volt ez a találkozó is. Ugye ott még akkor én mondtam, hogy hát ebbe a családba még senki nem vált el. Hát ugye aztán... Önbeteljesítő jóslat. Igen. Úgyhogy nem a volt ez férjed volt. egyébként milyen családból származik? Már úgy csak arra vagyok kíváncsi, hogy állt a valláshoz. Hát református volt ő is, de nem gyakorolta úgy, vagy templomba nem járt. Hát úgy ilyen semleges, hogy így mondjam. És te próbáltál, gondolom, a lányodat a kezdetektől fogva úgy nevelni, hogy ez is fontos legyen ez a része a nevelésnek, hogy pontosan. Az Isten szeretetre. Igen, konfirmált ő is, meg volt mindjárt kiskorában keresztelve, aztán mindennapi imádság, akkor ugye a Pintér Bélának a dalai, azokra aludt el minden este. Jó, hát ez most már nem gyakorolja úgy, viszont volt egy tábor is a Balatonaligán, a Mindenki temploma Magyarországról szervezték a Verecki Sándor bácsik. Hát nem tudom, hogy élnek-e, vagy mi van velük, de oda is több alkalommal elvittük a lányomat a én kezdeményezésemre. Hát ott 13 évesen meg is tért. Jó, hát most meg picit más utakon jár, úgy mondjam, de bármikor, amikor nehézségbe is van, mindig ugye anyu imádkozzá. Most már tudni kell, hogy kint él Franciaországban, küldöm neki a buzdító dolgokat, és akkor, szóval sokat beszélek neki ezekről, amikor tehetem, persze ne úgy, hogy ezt esetleg megunja. Próbálom kiérezni azt a határt. Persze, hát a normális dolog. Igen. Ezek szerint szoros a viszonyotok anya és lánya között. Mert amikor elváltunk, együtt költöztünk be Komáromba, úgyhogy velem jött. Albérletbe éltem egy 8 hónapig, és amikor meg kimondták a vállást, akkor kezdtem el aktívan lakást keresni. Hány éves volt a lányod akkor? A lányom 18, úgyhogy nem volt egy olyan könnyű időszaka neki, mert ugye egyébként ő nagyon jó lány volt ott Hetényen, és csak maximum 16 évesen kezdett így kijárogatni a borházba, ugye ott a borházba vannak zajlik a társasági élet a fiatalok körébe, de jó hely ez, mert sokat lehet beszélgetni, de tényleg nagyon ritkán járt ki, de amikor már ide beköltöztünk, akkor itt lettek új barátai, de meg egy picit ilyen anyatigris szindróma volt rajtam, úgyhogy volt egy kicsit ilyen nehezebb időszakunk, de azt lehet mondani, hogy itt is a rossz kapcsolatok, amikor kialakultak neki, mert voltak, amit ön nem látott nyilván, ezt is mind imádságba hordoztam. És hogy úgy mondjam, aztán el is maradtak ezek a kapcsolatok. Ez az anyatigris szereped, ez ebben is megmutatkozott, hogy azért mondtad neki, hogy... Hát azért beleszóltam. Ettől a fickótól óvakodj, mert ez szeme se áll jól, vagy nem tudom. Igen. Azért úgy, aki nem tetszett, azért úgy megmondtam a tutit, hogy figyelj, azért előre láttam jobban, mint ő nyilván. És téged igazolt egyébként ezek? Igen, teljes mértékben. Most már talán ő is látja, de hát át kellett neki. És ezt nehezen viselte, gondolom azért. Igen, nagyon, és akkor, mert ugye tudni kell, hogy majdnem 5 vagy 6 éve van párom, élettársam, és akkor ő is azt mondta, hát igen, a vesződés a kötődést jelenti. De ez valóban így is van, mert szinte napi szinten azt, hogy már több mint 1 éve külföldön él, napi szinten beszélgetünk, és ha van tényleg bármi nemű problémája, akkor mindig én vagyok az első, legalábbis gondolom, akit megkeres, hogy akkor hogyan legyen. Nagyon érdekel, hogy mit csinál a lányod kint Franciaországban, de még előtte, hadd kérdezzem meg még azt, ha megengeded. Már nagy lány volt, ugye a felnőttkor küszöbén, vagy már át is lépte ezt a küszöböt. Történt az, hogy volt férjeddel elváltatok. Ezt ő hogyan élte meg? Hát végülis ez egy közös döntés volt, mert mint a lányom is egyértelműen velem szeretett volna jönni, akkor is már szorosabb volt a kapcsolata velem, mint a édesapjával, és akkor ő nem akart ott maradni Hetényen, és szóba se került esetleg, hogy oda költözik, és mondom, hogy 8 hónap után sikerült hitelre lakást vennem,
és oda költöztünk a lányommal, aki közben elment aztán egyetemre, de jött a Covid, és mikor lezárták a sulikat, ugye, akkor meg a páromhoz kiköltöztünk minden, hogy akkor ne legyen ez az ingázás, és akkor, hogy ne kelljen 2 helyen mindent csinálni, főzni, takarítani, mosni. Ez a kiköltözés, ez mit jelent? Gadócon. Ja, Gadócon. Gyakorlatilag most már. De ugye a lakásom az megvan nyilván, meg hát, hogyha úgy alakul a helyzet, akkor majd, ha lányomék egyszer hazajönnek, nyugodtan lakhatnak is ott. Mivel foglalkozik akkor? A lányom, hát igen, a lányom az kijárta a Újvári Egészségügyi Szakközépiskolát, de eldöntötte a végére, hogy nem szeretne ebbe maradni, de hát van egy nővérke végzettsége, igen, és aztán Nyitrára elment a Konstantin Egyetemre, pedagógiára, pszichológia és képzőművészet. Ezt aztán már úgy fejezte be, hogy már Franciaországban, mikor hazajöttek szabadságra, akkor csinálta meg a vizsgát, vagy védte meg a munkáját, és most jelen pillanatban felszolgáló étteremben, mert a barátjával mentek ki, 3 éve együtt vannak, és a barátja, a Máté, szakácsnak volt kitanulva, és akkor ő ezt a francia konyhát, ő már olyan helyen is dolgozott, meg már tanult is egy évet. A Mátéra azért rábólintottál, ő az, aki átment a szűrődön, ugye? Átment, igen. Jó. Átment, igen. És melyik részén élnek Franciaországban? Most Párizsban vannak. Hoppá. Igen, és ő már élt 1 évet kint, távkapcsolatban voltak, 1 évet dolgozott is, meg tanult is, és aztán akkor így eldöntötték, hogy összekapcsolják az életüket, és akkor kimennek együtt élni, tanulni, úgy tanulni már, hogy az életből, igen. dolgozni. Szerencsét próbálni. Pénzt gyűjteni. Igen. És meddig terveznek ott kint lenni? Hát erről nem beszélnek, meg hát én se kérdezem, de például tavaly augusztusban mentek ki, és akkor ugye az volt, hogy hát nekünk jó itt, jól érezzük magunkat, nem is megyünk karácsonyra, majd csak februárba. Na, idén most már nézegetik a jegyeket karácsonyra. Hát végülis a Máté és komáromi, úgyhogy szereti ő is ezt a várost, Edina is szereti. Azt hogy viseled, hogy messze van egyetlen leányka? Igen, nem könnyű, de viszont a munkám annyira lefoglal, meg a páromnak is van egy kisfia, mert párom is elvált, hogy végülis nagyon kevés szabadidőm van. Mondhatjuk. És nem gondolkozol ilyesmiken? Nem nagyon gondolkodom, igen. Sőt, ugye járok rendszeresen is tornázni, mert ugye ülőmunkát is végzem, meg szeretem a mozgást már gyerekkorom óta. Suliba is mindig futni kellett, meg ilyeneket, mert hát nyilván túl sok energiám is volt. Van úgy, hogy ír, hogy na anyu, hívunk, és nem, mert még tornázok, és akkor főzök, most bevásárolok, úgyhogy... Az ember pont fordítva képzelné el, hogy az anyuka akar mindenáron időt szakítani arra, és a fiatal hétvégén, amikor szabadjuk van, akkor meg hát nem zaklatom őket, akkor lehet, hogy több időm lenne, hogy akkor telefonáljunk, meg beszéljünk, de akkor meg ők pihennek, és akkor mennek mindenfelé, és kikapcsolódnak. De nehéz volt, nagyon nehéz volt. Akkor, mikor kimentek, akkor még az olyan volt, hogy fú, szuper, örülünk, minden oké, csak problémák voltak a munkahelyen is, lakással is, albérletet se olyan könnyű ott találni. Úgyhogy volt mindenféle, ami miatt tényleg nagyon sokat kellett imádkozni, de minden nagyon szépen kialakult. És akkor, mikor tudtam, hogy rossz neki és szenved, akkor én is nagyon szenvedtem itthon. Ő azt nem tudta mindig, de lehet, hogy érezte azt, hogy meg tudta azt, hogy akkor anyu megért, hogy most milyen rossz a helyzet. És mikor először hazajöttek, egy 3 hétre, mikor keresztelkedtem is, és akkor meg volt a konfirmáció, februárban jöttek haza először. Na, nagyon rossz volt, mikor visszamentek, akkor tényleg a szívem egy része kiszakadt, de hát túl kell tenni az embernek magát. A gyerekek nem azért vannak, hogy magunkhoz láncoljuk őket, meg a mi elképzeléseinket kell hagyni. És a lányom meg nem az a típus, akit lehet így irányítani. Ő nagyon öntörvényű, mondhatni így, hogy nem lehet neki meg jóformán tanácsot se adni. Hát ő, amit elgondol,
és akkor ő szeretné azt véghez vinni. De nagyon jól gondolkodnak szerintem, és nagyon-nagyon büszke vagyok rá, hogy így minimális nyelvtudással bevállalta ezt a Máté mellett, de most már tényleg képzi magát, beiratkozott egy francia nyelvsuliba is, mert ott van olyan iskola, ugye, hogy a külföldieknek most kipróbálja magát a babysitterkedésbe is, úgyhogy úgy látom, hogy ez a pedagógia és a művészet, ez nagyon erős benne, mert nem szeretne sokáig felszolgálni. Maximum, ha lenne egy saját éttermük, vagy ilyesmi, de hát az még odébb van meg. De hát ez egy jó tapasztalat, fiatal, és még akár a nyelvet is, ugye, ahogy említed, megtanulja az későbbiekben is. Igen, fontos lehet. Igen. Például, mikor az egészségügyi szakközépbe járt, mindig mondtam neki, hogy tanulj németül, mondom, hát itt van Ausztria, milyen sokan járnak ki külföldre dolgozni, jobb pénzért, mint itt például, és azt mondta, hogy hát én anyu nem szeretem a németet, én nem akarok németül, nekem a francia tetszik. Én franciául szeretnék megtanulni. És milyen érdekes, hogy így hozta az élet, hogy oda került ki. Bocsánat, lehet, hogy én nem figyeltem, de említettük a nevét, hogyha már olyan sokat... Edina. Egyszer igen. Egyszer igen. Aki figyelt, a hallott. Hát jó. Nagyon szépen kikerülöd a kérdéseket, de én szeretnék visszatérni mégis ahhoz, hogy nagyon sokszor említed a vállást, hogy milyen tapasztalatokkal, vagy milyen érzésekkel mentél ki ebből a kapcsolatból, amit utána már bele tudtál építeni ebbe az újba, hogyha erről egy kicsit mesélnél. Nagyon gyorsan zajlott minden, hogy elköltözünk, és azt lehet mondani, hogy minden ajtó kinyitódott. Találtam azonnal albérletet, minden úgy összejött. Ami tapasztalatom, mert én léptem ki a házasságból, és amit leszűrtem ebből egészből, hogy ha én esetleg hallok más valakiről, akkor nem ítélkezem, mert soha nem tudhatom, hogy látszatra jó egy kapcsolat, nem tudom, mi van mögötte. Ez egy nagyon fontos olyan lépés volt, mert lehet, hogy én is olyan elfogult voltam, hogy nem, de azt minden problémát meg lehet oldani, mindent meg lehet beszélni. Nálunk aztán mégse így alakultak a dolgok. Azt, hogy beleviszek a mostani kapcsolatomba, sokkal határozottabb vagyok bizonyos dolgokban, amit szeretnék. Azt szeretném, hogy az úgy is történjen, meg a másik, hogy mindent inkább szeretek átbeszélni. Ezt mondta is a párom, mikor megismerkedtünk, hogy semmit ne tarts magadba, mondd el, amit szeretnél őszintén, ne az legyen, hogy ez véget valami nézeteltérés legyen közöttünk, de hát ez aztán már egy picit lehet, hogy át is billent a ló túlsó felére, de nem, egyébként sokkal több a kommunikációnk, néha vita is van, de az nem rossz, mert én azt hittem régebben, hogy az nem jó, hogyha van vita. Olvastam a Pintér Bélának a oldalán, feleségével nem tudom hány éve, hogy együtt vannak, és akkor írta, hogy soha még senkivel ennyi vitám nem volt. Akkor úgy megnyugodtam, hogy tényleg az jó, mert akkor onnan tudunk aztán tovább építkezni és fejlődni. Azt szeretném én is, hogy mind a ketten épüljünk, változzunk, egymást segítsük, mert végül is már olyan korban vagyunk, hogy már több van mögöttünk, mint előttünk. Ugye persze nyilván ezt senki se tudja, de ezt szeretném már ilyen nyugalomba, békébe, és tényleg egy harmonikus kapcsolatba élni. Ez az, amit úgy megerősödött bennem. A másik meg az, hogy mikor még elváltam, beköltöztünk Komáromba, akkor még jobban az Úrhoz fordultam mindenféle dolgokért, és még erősebb lett a kapcsolatom, és még mondtam páromnak, hogy nekem ez nagyon fontos, hogy megéljem a hitemet, és hogyha ő betámogat engem, az nagyon-nagyon jó, de ha ellenkezni fog, vagy nem is, hogy ellenkezni fog, vagy nem tetszését váltja ki valami, vagy akadályozni fog a hitem megélésébe, akkor nekem mondtam, hogy mi az első. Az Isten, az Úr, aztán a családom. Így van a sorrend. Ő is egy nagyon értelmes ember, ő is kereső, és most már gyakorlatilag jár majdnem minden vasárnap velem templomba, amikor nem dolgozik. Mert ő is egy református családból származik, szóval és a kisfia is. Aknamunkád. Hát remélem. Jó, hát én csak egy eszköz vagyok nyilván. Kisfia 8-os, és akkor úgy beszélgettek ők is ilyen dolgokról, hogy szeretne akkor konfirmálni, keresztelkedni, és azt mondta a kisfia, hogy hát kisfia, nagyfia, végülis, hogy igen, szeretne, és akkor most kezdett el idén ő is járni ide a előkészítőbe.
Amikor azt mondtad, arra térnék ki, hogy sok az előítélet bennünk keresztény emberekben is, hogy te találkoztál ilyen szempontból, vagy van ilyen keserű tapasztalatod, amikor te elváltál, akkor egy kicsit érezted-e magadon, hogy a mások, a környezeted, barátok, család megbélyegeznek, és ha igen, akkor ez mennyire volt nehéz elviselni? Itt közvetlen úgy senki nem mondta nekem, végülis a családom is mellettem volt. Jó, azt tudni kell, hogy amikor én ezt a döntést meghoztam, első volt a nővérem, a Judit, akivel leültem egy kávéra, és akkor elmondtam neki, hogy mik a terveim. Gyakorlatilag mindenki támogatott. A munkahelyen is azért úgy bele-bele láttak a dolgokba, és ők is támogattak. Tényleg, amikor valami volt, hogy egy picit határozatlanabb voltak, akkor egy kicsit így kellett engem lögdösni, hogy akkor na most már akkor mész, és nézel lakásokat, és megyünk, és segítünk. Szóval így közvetlen nem találkoztam ilyennel, aki esetleg úgy nem tetszését váltotta volna ki. Így vissza-vissza hallottam ezt-azt, de azért mondom, hogy nekem ezt így leszűrtem, hogy én nem szeretnék így ebbe a hibába esni, mert könnyen beleeshetünk ilyenbe. Mindig meg kell nézni a körülményeket, mindennek oka van. Ugye ok nélkül nem történnek a dolgok. Hogyan érett meg benned az, hogy miközben mindvégig azért kapcsolatban álltál az Úrral, mondhatni így a református vallással is, a istentiszteletekkel, stb., de hogy mi vezetett aztán végül arra, hogy mondjuk ilyen formában, hogy megkeresztelkedj, lekonfirmálj, ezt ilyen formában is felvállalt, kifejezd azt, hogy hova tartozol. És ez mikorra datálható, vagy hogyan indult ez benned ez a folyamat? Ugyanezt akartam a végére, tehát annyira látni, hogy ez a kerete, hogy miért most 2023. februárjában döntöttél az mellett, hogy lekonfirmálj felnőttként. És mi volt ez, ami ide... Tehát tulajdonképpen ez volt az első kérdés is, amire aztán utána így valahogy nem kaptunk választ. Miközben sok válaszokat kaptunk, nagyon jókat, a végére azért várjuk el ezt a szálat is. Első ugye az volt, hogy ez a úrvacsora, ez mindig úgy szerettem volna, mert ez még egy ilyen belsőségesebb kapcsolat számomra, és ez tényleg így is van, ezt megtapasztaltam, hogy ez nagyon jó ezt áttélni. Még előtte való hét is, ez a bűnbánó hét, vagy bűnbánati, nem tudom pontosan. Igen, ez is egy jó alkalom, mikor egy kicsit egy ilyen önvizsgálatot tarthatunk dolgokba, a úrvacsora magába is nagyon jó. Én inkább úgy mondanám, hogy ez a megpecsételése, vagy egy új, nem is kezdetnek, hanem még megerősítése annak, hogy én most már így itt akarok maradni, és ide szeretnék járni, és itt szeretnék majd, hát ugye későbbiek folyamán is, vagy bármi nemű szolgálatot, így tartozni valahova. Valahogy, akkor is jártam templomba, és tudtam, hogy itt hát ugye jó igehirdetések is előkészítő, ami volt, az meg tényleg egy nagyon fantasztikus élményekkel, és nagyon sokat adott nekem az, hogy jó, hát mi sokszor csak itt ültünk és hallgattuk, de tényleg annyi mindent úgy megtudtam pluszba, amit lehet, hogy egy sima istentiszteleten nem hallasz, de nagyon jó volt, és tényleg sokat adott az, hogy itt beszélgettünk az előkészítő, és akkor volt egy olyan, hogy nem gyűltünk össze elegen, de ugye az van, hogy akkor most mi legyen, hogy akkor nem, mondom, nincs halasztás most, és akkor ez egy olyan nagyon határozott, nagyon eldőlt bennem, és az elején még úgy mondtam is mindenkinek, hogy végül is csak ez egy ilyen formalitás, meg minden, de nem. De nem, és úgy érzem, hogy nagyon egyik legjobb döntés volt szerintem az életemben, hogy itt tartozni valahová. Bekerültél ebbe a közösségbe, igen. Azt mondod? Igen. Viszonylag ugye ismeretlenül, vagy nem tudom. Ugye mikor már 2018-ban beköltöztünk, akkor már elkezdtem járni templomba. Ugye nem olyan rendszeresen, mint most, de aztán egy idő után úgy az Úr valahogy a szívemre helyezte, hogy igen, és jó, és kell, és mindegy, hogy jó, olyan nagy, ha van valami családi összejövetel, akkor nyilván, vagy elutazunk, akkor nem tudok jönni, de valahogy másképp telik a nap is. Egyszerűen azt úgy érzem, hogy az úgy jó, és egy ilyen megnyugvás. Hiába ugye az ember hallgathat most már online, és bármilyen igehirdetést, ugye olvashassa a Bibliát is, de itt mégis ennek a közösségnek van ereje. Úgy gondolom, és a igehirdetések is nagyon sokat adnak. Szerintem, aki ugye olyan nyitott szívvel és odafigyelve hallgatja, legalábbis én így vagyok vele. Említetted az úrvacsorát, ugye? Milyen élmény volt az első?
Jó, nagyon jó. Ilyen. Megkaptad azt, amit vártál? Megkaptam. Számított? Igen, ami még ugye fontos, hogy ugye ez még visszakanyarodva egy kicsit a válláshoz, hogy az a kegyelem és megbocsátás, hogy az azt áttélni, mert azért akárhogy is van, nem egy keresztény dolog elválni, de ott ugye megkaptam ezt a megbocsátást is, hogy az Úrhoz legyek hűséges, és ez is egy nagyon erős dolog volt, hogy ezt így áttélni, ezt a megbocsátást. Ez is erős volt, igen, jó, nagyon-nagyon-nagyon felemelő érzés volt. Meg aztán voltak olyanok is, amikor esetleg mélyen voltam lelkileg, akkor volt úgy, igen, egy istentisztelet nagyon sokat adott. Eljöttem, vagy tényleg kétségek, vagy félelmek között, és aztán így egyszerűen itt a helyen úgy éreztem, hogy itt kell akkor megkeresztelkednem, és akkor nem szeretnék most már költözni se. Itt telik már a fél életem a Komáromba. Őszintén mondom, nagyon szépen köszönjük neked ezt a beszélgetést. Különösen azt, hogy beszélhettünk olyan dolgokról is, ami nem biztos, hogy egy ember életében olyan könnyen emészthető, meg nehezebb témákról, és te végig nagyon nyíltan, nagyon őszintén, és nagyon nagy derűvel meséltél róla, úgyhogy élmény volt veled beszélgetni, őszintén mondom. Köszönjük szépen, hogy vállaltad. Én köszönöm a lehetőséget. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük a beszélgetést. Podcastunkat a Révkomáromi Református Egyházközség és a Kisebbségi Kulturális Alap támogatta. Köszönjük.